megváltoztál, és nem egészen a javadra zsákos. Gandalf! Bocsánat, ismerlek? Tudod a nevemet, csak arra nem emlékszel, hogy én viselem. Bilbo vagyok. És ez a Bilbo jelent... engem. Bilbo. Csak nem Bilbo. a vándorló mágus, aki olyan fenséges csinált évközépestéjén az öreg tukkal? Nem tudtam, hogy még tevékenykedsz. Mi más csinálnék? Mi mást? Hát örülök, hogy legalább valamire emlékszel rólam. Még ha ez csak a is. Szólok is a többieknek. Kinek szólsz? Mi? Ne, várj! Mi nem kérünk semmiféle itt. Köszönjük! Gandalf. Bilbo. Mintha azt mondtad volna, hogy könnyű ide találni. Eltévedtem. Kétszer. Ide se találtam volna, ha nincs az ajtón. Na igen. Az én ajtómon nincs, hete festettem át. De magam tettem oda. Mi? Hát ezért vagyok én a szakát.